A fehér orosz fővárosban rendhagyó formában dinamikus új atlétika néven bonyolították le a sportág versenyeit. Négy női és három férfi számban csapatok versenyeztek egymással. A tartalékokkal együtt 14 fő számláló magyar válogatottban ott volt két nyíregyházi versenyző, a magasugró Bakosi Péter és a 400-as futó Tasité Dávid is. A magyarok háromszor álltak rajthoz, végül azonban nem jutottak be a döntőbe, így a pontszámítás alapján a 9. helyen zárták a versenyt. Itt a csapatért kell küzdeni, lehet taktikázni. Ügyességi számoknak, hogy előre be kell jelenteni magasugrásból is, hogy milyen magasságon ugrik valaki, és ez csak akkor derül ki, hogy amikor megjelenik az eredményjelző táblán, mert ez egy páros verseny, és akkor látjuk, hogy ki mit fog kísérletet tenni. Ebből izgalmas, egy kísérlet van, tehát vagy átugorja, vagy nem. Ha esetleg átugorja, és a másik párja az nagyobb kísérlet, tehát magasabban, de teljesíti, akkor attól függetlenül vesztett. Tehát nagyon-nagyon érdekes, nagyon figyelni kell a bemelegítést, hogy ki milyen állapotban van, és ahhoz kell megállapítani esetleg azt a magasságot, amin kísérletet tesz a versenyző. Bakosi Péter a magyarok utolsó versenynapján a legjobbnak bizonyult magasugrásban. Neki 4 nap alatt 3 versenye volt. Az első versenyen azt gondolom teljesen jól ugrott. A másiknál volt egy kis, tehát 2 nap múlva volt egy pici megingása. Ott igazából 2 métert ugrott, de csak azért, mert a párja, akivel versenyzett, az még gyengébbet. Tehát tudtuk, hogy elég egy 2 méter, a csapat miatt muszáj volt a biztonságra menni. 3. nap ugye hát a tévé közvetítésben lehetett látni, hogy iszonyatos idő jött, hatalmas zápor, több mint 1 óráig szakadt az eső. Ehhez végül is Peti alkalmazott a legjobban, én azt gondolom, hogy ez a 210 cm, amit ő ebbe az időbe ugrott, ott mindenki nagyon nagyra értékelte. Én is azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó eredmény, és végül is ugye azt a csoportot, hogy azt meg tudta akkor nyerni, ami nagy segítsége volt a magyar csapatnak pontszámokban. A nyíregyházi magasugró szerint érdekes volt az új lebonyolítás, és motiváló volt 30 ezer szurkoló előtt ugrani. Ez egy érdekes verseny volt minden szempontból. Végül is én úgy érzem, hogy sikerült azt hoznom azokat a pontokat, amiket tőlem elvártak. Sajnos a 4 nap alatt 3-szor kellett ugye rajthoz állnom, és ezt az Achillesem is megérezte az utolsó 2 verseny nap, de szerintem nagyon jó volt. Bakosi Péter sérülése miatt lemondott egy mászai versenyt, és a gyulai emlékversenyen sem ugrik, így legközelebb a július végi országos bajnokságon áll rajthoz a nyíregyházi atléta.